Segíts, hogy valóra váljon egy 12 éves fiú álma. Adj egy indiánnak halat, és egy napig nem éhezik. Tanítsd meg halászni, és soha többé nem fog éhezni. A srácok a környezetemben egész nap a telefonjukat nyomkodják. Sokan nem tudják, mit kezdjenek magukkal. Én viszont szeretnék kalandokat átélni, barátokat szerezni, megtanulni, hogyan boldoguljak. Találtam is egy jó lehetőséget. Azt hallottam, régen világháborúk voltak, és sok ember szenvedett. Ezért néhány felnőtt kitalálta, hogy az európai gyerekek együtt tanuljanak, játszanak, barátkozzanak, hogy békében éljenek. És létrejött egy fantasztikus közösség, ahol nagyon jó barátokra lelhetek. Országosan és nemzetközi szinten is. Akikhez bármikor fordulhatok, mert segítjük és támogatjuk egymást. Egész Európában, és még távolabb is. Mert 1956-ban, Kölnben 50 francia és német vezető megalapította az Európai Útmutatók és Cserkészek Szövetségét. Itt hülyen követik az alapító Baden-Powell cserkészpedagógiáját, és Jacques Seven, jezsuita atya pedig katolikus olvasatával gazdagította azt. Képzeld, az Európai Cserkészek Szövetsége 27 országban működik, és 73 000 tagja van. Én is szeretnék közéjük tartozni. Itt kipróbálhatok mindent, ami érdekel, ráadásul nem kerül sokba. Kint leszünk a természetben, és sokat játszunk, sportolunk, kirándulunk. Fejlesztem a testemet, és megtanulok vigyázni rá. Elsajátítok néhány szabályt a biztonságról, és a higiéniáról, és az elsősegélynyújtásról. Az erőfeszítésüken keresztül megtanulhatom majd, hogy mit jelent az akarat, a tisztségek által, hogy mit jelent a felelősségvállalás, és hogyan legyek megbízható. A kézügyességem is fejlődni fog, megtapasztalhatom a valós világot, megtanulom felhasználni és megóvni a benne lévő elemeket. Istennel is szoros barátságba kerülök. Ha részt veszek a szentségekben, és a csapattal vagy egyedül imádkozom, megtalálom az igazi örömöt. Megtanulok majd szolgálni, ingyen, mosolyért, szeretetből segíteni, adni magamból, az időmből másoknak. Nem csak magamat fejlesztem, hanem másokon is segítek. Szeretnék én is segíteni, de először meg kell tanulnom, hogyan. Magyar, litván és francia cserkészek együtt táboroznak idén-nyáron Franciaországban, egy Eurocamp nevű nemzetközi táborban. Én is szeretnék ott lenni, hogy barátokat szerezzek és tanuljak. A cserkészet nem csak egy tábor, hanem egy út, ami segít, hogy jobb emberré váljak. Segíts nekem, hogy megtehessem ezt az utat. A vezetőim ingyen, önként tanítanak engem, de nekik is kell a támogatás, hogy minél több gyereket segíthessenek, például ahhoz, hogy a vezetőképző táborokban részt tudjanak venni. Habár én is serényen dolgozom, hogy hozzájáruljak a költségekhez, szükségem van felszerelésre, hogy valódi cserkész lehessek. És az utazás Franciaországba sajnos túl drága a családomnak. Csak akkor tudok részt venni ebben a kalandban, ha te is támogatsz. Hogyan segíthetsz nekem? Pénzadomány, hogy a táborba juthassak. Tárgyi eszközök. Ha van egy felesleges sátrad, baltád, iránytűd, edényed, stb. Nagyon örülnék neki. Tudásmegosztás. Ha értesz valamihez, taníts meg minket is. 2025. augusztus 14-e és 28-a között tartandó franciaországi nemzetközi táborba 18 magyar fiatal utazna. Ha 5000 forinttal támogatnál az utazásunkat, vagy ha más összeggel támogatnál minket, Európai Útmutatók és Cserkészek Egyesülete 11 73 70 76 /23 73 36 60. Ha tudásoddal támogatnál minket, tagnak jelentkeznél, vagy kérdésed van, fseovar@gmail.com. Ha adód 1%-át ajánlanád fel nekünk, adószám 18 68 55 30 /1 /08. Köszönöm, hogy segített, hogy megtanuljak horgászni, és így magamról és másokról is gondoskodni.